Befolyásolja a rendezői munkát, hogy nyitott a darab vége? Nagyon jó kérdés, mert nagyon személyes kérdésnek érzem, mert általában, hogyha nem ilyen színházi nevelési előadáson dolgozom, akkor is nyitott szokott lenni a darabnak a vége. Tehát nem szeretem borzasztóan idegesítés untat, hogyha zárt a vége. Tehát, hogyha nem úgy dolgozunk, hogy van egy rejtvény, és ezt a rejtvényt együtt meg kell fejtsük, és együtt a társulattal el kell jussunk közösen a megoldáshoz, valami olyasmihez, amit egyáltalán nem gondoltunk volna. Mi volt a legnehezebb a darab rendezésében? Hát ez meg egy nagyon nehéz kérdés, mert hogy semmi nem volt nehéz. Tehát ez egy ilyen áldott körülmények között, ilyen kegyelmi állapotban készült munka volt az első pillanattól. Tehát olyan jókedvűen, olyan inspiratívan tudtunk dolgozni, mindenki hozta az ötleteit, a fiam, aki korábban, Kárpát István korábban sokat dolgozott, mint rendező a kerekasztallal, ő most ebben dramaturgként tudott részt venni, mert ő Izraelből érkezett. Most ott lakik. És onnan hozott el egy problémát, egy nagyon-nagyon érdekes eritreai közösségen belüli problémát hozott el, a pirosak és kékeknek a titkos háborúját, és abból indultunk ki, és aztán csodálatosan tudtuk azt átvezetni pillanatok alatt a magyar pirosak és kékek problémáihoz. És mindenki, aki kapcsolódott hozzánk, a színészek, Simon Júlcsi, aki egyik napról a másikra csodálatosan kiírta a legnehezebb impro-szövegeket is, és csodálatos ötleteket hozott ő dramaturg tanítványom Marosvásárhelyen, Veronika Keresztesova, aki a díszleteket, meg a látványt csinált, ami nagyon nehéz volt, mert tehát jelmezekkel dolgoztunk, de valahogy minden adta magát olyan iszonyatos érdekesen, csak ki kellett várnunk, hogy megérkezzen az ötlet valahonnan. Van olyan személyes élmény, ami inspirálta a rendezés közben. Hát ez a maga bullying témakör az ismerős volt alapvetően, de annyiban más, mint amivel mi foglalkoztunk, hogy én ezt a tanárok részre éltem át. Tehát általános iskolás harmadikba egészen súlyosan, annyira, hogy aztán kivettek az iskolából, de tulajdonképpen valahogy megvannak a korabeli füzeteim, meg a fényképeim, és akkor tényleg olyan, mint hogy egy ilyen háborús veterán mentettek volna ki a végül onnan. Ibi néni volt a bullying elkövetője, aki, tehát ilyesmik történtek velem, hogy a gyerekeknek megtiltott, hogy hozzám szóljanak, és ezt összes vagány barátom mindenki betartotta. Egyedül az osztálynak a leghalkabb, legszerényebb diákja, Szövérfi Géza, ő volt az, aki nem tartotta be, és akkor tanulta meg azt is, hogy kik a valódi hősök. Kik valójában a darab szörnyei? Hát maga a Szörnyfogócska cím az onnan jött, hogy már említettem, hogy a fiam dramaturgként volt az előadásban, de ő drámatanár, és amikor elkezdtük a próbát, akkor ő csinált egy jó pár ilyen közös drámaórát a színészekkel. Az volt, hogy megteremtettük az osztályközösséget. A fiam tudtuk, hogy ő nem lesz benne majd, tehát ő kívülről tanárként segítette ezt, és a színészek pedig kerestek maguknak egy saját személyiséget, és kisdiákként vettek részt ezeken az órákon, és hát annak az egyik kedvenc játéka volt a órák lazításának a Szörnyfogócska. Kik a darabnak a szörnyei? Hát az igazság, hogy mindenki. Tehát sikerült, borzasztó gicsesnek éreztük volna, hogyha van egy rossz, meg van egy jó, meg vannak a közepesek, nem, itt nem lehet elválasztani, hogy ki jó, ki rossz, egyáltalán, ahogy az életben is.
mesélték nekünk gyerekek egy foglalkozáson, hogy hát igen, hát őt is nagyon kínozták, meg ő is szokott kínozni másokat. Tehát igen, hát ez ilyen. Van benne olyan szerep, amivel azonosulni tudok én, gondolom. Az az igazság, hogy az összes szerepel, tehát ez az alapkiindulás. Tehát rendezőként, végképp, tehát eleve, tehát én színdarabíróként kezdtem, tehát ez a fő foglalkozásom. Tudom, hogy csak olyan szerepet szabad írni, amivel lehet, hogy nem olyan főszereplő, lehet, hogy nem vele azonosulunk, de ha ő lenne a főszereplő, tudnánk vele is azonosulni. Tehát nincs értelme elválasztani ezt, mint amit az előbb mondta, hogy nincs jó és rossz, hanem emberek vannak, akiket megértünk, megszeretünk, és megpróbálunk közel kerülni hozzájuk. Tehát ha a legrosszabb, legnegatívabb szereplőhöz is nem lehetne vagy közel kerülni, nem lehet vele azonosulni, akkor nem érdekes szerintem. Miért fontos, hogy felnőttek is lássák ezt a darabot? Én nagyon örülök, hogy fogják látni felnőttek a darabot. Nyilván vannak azért olyan fontosabb dolgok is ennél, hogy megtörténjen, de én nagyon-nagyon örülök neki. Egyáltalán nem úgy dolgoztunk ezzel, hogy ez most ugye a gyerekeknek készül. Nem is tudom, igazán nem tudom, hogy pontosan mi a különbség. Nem tudom meghatározni, hogy most mitől más az, hogy gyereknek vagy fel. Nyilvánvalóan a gyerekem most azért nagy kamaszokat éltek, tehát nem óvodásokról van szó, akiknek nyilván meg kell találni a saját nyelvüket, de szerintem azért, mert ez nekik ugyanúgy szól, mint a középiskolásoknak, és lehetséges, hogy nincsenek már ilyen típusú ilyen osztályközösség szituációban, vagy munkahelyen hasonlóban, de az elképzelhető, hogy azért hasonló szituációk létrejönnek, de az, hogy magát, tehát hogy a bullyingot átélik, megszenvedik saját magukon, környezetükön, a közéleten keresztül, a szomszéd gyereken keresztül az egészen biztos, és az is, hogy rendkívül sok indulatot vált ki belőlünk ez, és sokat szenvedünk emiatt. Mi volt a legemlékezetesebb visszajelzés, amit közvetlenül egy gyerektől kapott a darabról? Hát a legemlékezetesebb az nem a darabról, hanem amikor csinálunk egy ilyen darabot, ahhoz hozzátartozik a kutatás. Az, hogy a problémát kutatjuk. És sokat voltunk gyerekek között, gyerekközösséggel. Nagyon sokat beszélgettünk. Döbbenetes volt, hogy milyen okosan és érzékenyen szóltak hozzá. Tehát szégyeltük magunkat színészek, hogy nyilvánvalóan, de annyira sűrű közegben élnek, ahol olyan sokszor előfordul maga ez a probléma, a bullying, annyi tapasztalatuk van ezzel kapcsolatosan, hogy ijesztően felnőtt módon közelítik meg. De amikor az egyik gyerek elmondta tulajdonképpen azt, amit az előbb mondtam, hogy hát ez, hogy a bullying az teljesen mindennapos, nincs olyan ember, aki ezt ne élné át, és nincs olyan ember, aki ne lenne áldozat és elkövető egyszerre. Ezt mondta saját, én is ilyen vagyok, igen, tehát hogy mondta, és körbenézett a többieken, hogy egyetértenek-e vele, és magától értetődően egyetértett ezzel mindenki. Köszönöm szépen!